elnézést, hogy szakítottál rám időt, Bonnie, de nem tudtam, kivel beszélhetni. Ó, semmi baj, Lois. Mondd el, mi bánt. Biztos egy ribancnak tartasz majd, de nagyon vonzódom egy idegen férfihoz. Migri? Meg fiújához, Anthonyhoz. Migri. Az a helyzet, hogy Peter mostanában folyton piszkál a korom miatt, és akkor jön ez az Anthony gyerek, aki szépnek és vonzónak tart. Elmondok neked egy titkot, Lois. Egyszer viszonyom volt valakivel. Te megcsaltad Joe-t? De nem volt alantas kapcsolat, csak pár rendes rác az internetről. A lényeg, természetes, hogy felfedezd a nemiségedet. Hát nem is tudom, ez olyan, mintha hazudnénk Peternek. Ahogy Jézus a szelidek.